Szia kicsim, csak azért hívlak, hogy ma vacsira ugye jöttök. Hányra számítsunk rátok? Mert majdnem kész a leves is, csak tudni akarom, mikor tegyem be a húst. Szia, anyu! Nem azt mondtad, hogy ebédre jövünk? Nem is főztünk. Ja, ebédre? Jaj, lehet, hogy én kevertem össze. Nem Ez lehet már? kicsit késő volt, amikor Hú. beszéltünk. Jaj, bocsánat. Akkor... Megjelent a ChatGPT Live, a ChatGPT élőbeszélgetős új modellje, és annyira élethű lett, hogy a teszt folyamán még a párom is berontott az irodába, hogy milyen lányjal telefonálok. És ezt most minden túlzás nélkül mondom, olyan brutális lett ez az új modell, hogy még én is elhiszem, hogy nem egy AI-jal, hanem egy valós személlyel beszélgetek. Úgyhogy ebben a videóban eljött az ideje egy valós élő tesztnek, amit megmutatok itt nektek, de előtte még beszámolok pontosan arról, hogy mi is ez a ChatGPT Live. Az előző videóban már említést tettem a ChatGPT újdonságairól, de most külön ki szeretném emelni ezt a ChatGPT Live-ot, és ígérem, rövid leszek ezzel a prezentációval, hiszen a mai videó témája a ChatGPT Live, ez már nem beszélgetés. Hogy mi a különbség az új modell között és a régi beállítások között? Az, hogy ez most figyel, folyamatosan követi azt, amit mondunk. Beszél, közben tud is reagálni, ez a legérdekesebb, megszakítható, nem kell kivárni a választ, és kivár, érti a szüneteket a tempóban. És a legjobban nekem azt tetszik, hogy miközben kiadunk neki egy feladatot, hogy keressen a neten bármilyen adatokat, közben ő keres a háttérben, mi pedig tudunk vele folyamatosan beszélgetni, mint egy valós személlyel. Nekem egy kicsit olyan hatása van, mint hogyha egy ügyfélszolgálatossal telefonálnék néha. Hiszem, Anglia játszott Norvégiával? Na várj, csekkolom. Oké. Hamarosan lesz a döntő is, nem? Ó, megvan. Megvan? Szóval a következő VB meccs, igen, holnap lesz, július 14-én, kedden. És a nagy kérdés igen mindenkitől az, hogy elérhető-e Magyarországon? Igen, július 8-án az OpenAI bejelentette, hogy a ChatGPT Live 1 és a ChatGPT Live 1 mini globális bevezetésre kerül a ChatGPT-ben, ami elérhető a telefonos appon is, és a mobilos verzión kívül a desktopon is elérhető természetesen. A fizetős modelleket, mint például a ChatGPT Plus, Pro és a felsőbb modelleknél a teljes modell érhető el, a free csomagoknál pedig a GPT Live 1 mini érhető el azoknak is, akik nem fizetnek elő a ChatGPT-re. Régebben körökre bontott válaszokat kaptunk a ChatGPT-től, jelenleg pedig egy full duplex beszélgetést tud nyújtani számunkra. Régen te beszéltél, várt, átírta, míg gondolkodott, és utána ezt felolvasta. Jelenleg a ChatGPT Live pedig hallgat és beszél egyszerre, mint említettem, kezeli a félbeszakításokat és beszélgetési ritmusunkat is tudja követni. És valójában egy beszélgetés mitől valódi, ami néha egy valós személynél idegesítő is tud lenni, mint például amikor azt mondja, hogy aha, szüneteket hagy, meglátjuk. De ezt elkezdte alkalmazni a ChatGPT is, és néha konkrétan elfelejtett, hogy nem is egy emberrel beszélgetsz. Na de mit is tud még ez a ChatGPT Live? Webes keresés, friss infók alapján, ugye ezt mind szóban, memória, ugye ez alapján, hogy visszaemlékszik a korábbi beszélgetéseinkre, személyesebb reakciókat tud adni nekünk, kép plusz szöveg, feltöltés után is beszélhetünk róla, tehát küldhetünk neki egy képet, és szóban beszélhetünk arról a képről, hogy mit lát rajta, vagy hogy mit gondol róla. Vizuális kártyák, időjárás, árfolyam, sport, aki szereti a focit, a foci VB-t ki tudja beszélni a ChatGPT-vel, az 5 pedig háttérben is fut, mobilon folytatható a beszélgetés, szóval egyszerűen a beszélgetésünket át tudjuk vinni a mobilra, sőt, 6-ként beírtam azt, hogy a CarPlay-ben is elérhető, mondjuk nem tudom, ki szeretne vezetés közben a ChatGPT-vel beszélgetni, de egy hosszabb útnál akár ez menő is lehet, hogy ne kelljen unatkoznunk egész úton. Úgyhogy mostantól már az élő beszélgetésbe a standard és az advanced mellé már a live is bekerült, úgyhogy mindenképpen ezt válasszuk ki, hogyha beszélgetünk a ChatGPT-vel. És persze sokan nincsenek vele megelégedve, valaki azt mondja, hogy sokszor vág a szavába, valaki azt mondja, hogy nincs megelégedve ezekkel az új hangokkal, de itt az is le van írva, hogy a live-ban még nincsen élő és videóképernyő megosztás, ehhez ugye az advanced-re kell visszaváltanunk. Kíváncsi vagyok a ti véleményetekre, ha már próbáltátok, hogy mit gondoltok róla. Írjátok meg itt a komment szekcióba, és hogyha még nem próbáltátok ezt a modellt, akkor ezt a videót nézzétek mindenképpen végig, hát ha megjön a kedvetek,
kipróbálni, és utána leírni a kommentbe a véleményeteket. Ebben a modellben egyébként 9 különböző újra masterelt hang közül választhatunk, hogy kivel beszélgessünk. Köztük itt van Arbor, Breezy, Cove, Amber, Soul és a többiek. Nekem a Soul tetszik a legjobban, de hát ez ugye ízlések és pofonok. És egyébként, mint említettem, itt a beállításoknál, a hangnál ki tudjuk választani a modellt, hogy a live, a special vagy a normál legyen, ugye magyarul ez így van. Az intelligenciát pedig azonnali válaszra, a közepes erősségre vagy maximum erősségre tudjuk állítani, és a nyelvnél ki tudjuk választani azt is, hogy automatikus nyelvfelismerés, vagy például tehetjük ezt magyarra, hogyha arra szeretnénk. Szóval ez tényleg már nem csak egy app, hanem szinte olyan, mint egy telefonhívás az AI-jal, hogyha telefonon beszélgetünk, vagy hogyha számítógépen, mint ezen a teszten fogjuk a desktop verziót kipróbálni, hogy milyen is valójában a működés közben ez a beszélgetés. Jó reggelt! Jó reggelt! Na, Mi mesélj, újság? mi van ma a fejedben? Jól vagyok. A reggeli kávémat iszom. Mondjad. Azon gondolkodtam, mikor lesz a következő VB meccs, mert elaludtam az utolsón, azt sem tudom már milyen nap volt, azt hiszem Anglia játszott Norvégiával. Na várj, csekkolom. Oké. Hamarosan lesz a döntő is, nem? Ó, megvan. Megvan? Szóval a következő VB meccs, igen, holnap lesz, július 14-én, kedden, Oké. és este 9-kor játszanak Franciaország és Spanyolország. Az kemény Anglia meccs lesz. tényleg verte, igen, azaz. Anglia megverte Norvégiát, szóval ők szerdán játszanak Argentinával, szintén 9-kor. Ó, Aztán, igen. szerda szombaton az lesz a bronz 15-e? meccs. Ugye? Igen, úgy van. Na, szuper. Akkor azt tudom majd nézni. A döntőre vagyok kíváncsi, az remélem nem vasárnap lesz, mert vasárnap mindig élőzünk a kriptós csatornámon. Megnézem. Oké. Ugye vasárnap mindig este 9-kor élő van a Cryptomise nevű adása az Affilion Web3 YouTube csatornán. A nézők is biztos néznék a VB-t egyébként. Sajnos pont vasárnap lesz, Ne. 19-én, szintén 9-kor, Nem mondod? New York, New Jersey stadionban. Este? Igen. Ú, Igen, este. Basszus! Szóval sajnos ez telecsúszik. Nem már, most mit csináljak akkor szerinted az élőadással? Hát figyelj, ez pont főműsoridő, szóval lehet, hogy érdemes lenne valami laza rövidebb adást előtte, ilyen VB döntő előtti, Crypto Live, mondjuk, mit tudom én, fél héttől fél 9-ig, aztán mindenki mehet meccset nézni, és akkor nem maradsz le se a lendületről, se a meccsről. Hát jó, megnézem. Meg beszélnem kell Kriptomókussal is, mert vele szoktuk csinálni az élőadásokat. Ő meg elvileg nyaral majd Majorkán. Majorkán milyen időzóna van? Ugyanaz, mint itt Magyarországon? Igen, ugyanaz az időzóna, szóval időben nem lesz kavarás, max az, hogy ő épp napágyon ül, te meg itt a stúdióban. Igen. Jó, figyelj, akkor szerintem átteszem mondjuk 7-től 8-ig. Mit gondolsz, milyen nézési idő van a YouTube-on? És akkor 8-kor le tudnak ülni az emberek nézni a VB-n. Lesz szerintem előshow, meg félidő show, meg minden. És akkor 7-től 8-ig Szerintem simán jó. Igen, 7 és 8 között tök jó fel lehet pörgetni azt a rövid tömör műsort, és akkor még pont átérnek az emberek a meccsre és a felvezető showra. Oké. Figyelj, ezt el akarom mondani egy barátomnak németül, hogy vasárnapi mise az előbb lesz 9 helyett 7-kor. Hogyan van ez németül? Úgy mondhatod. Die Sonntagssendung ist diese Woche früher um 7 statt um 9. Esetleg hozzáteheted, hogy miért, weil danach das WM-Finale läuft, és ennyi, Oké. ez teljesen természetesen hangzik. És hogyha ezt el akarom mondani egy angol barátomnak is, az hogyan hangzana? Angolul valami ilyesmi. Our Sunday stream will be earlier this week at 7 instead of 9. És ha akarod, hozzáteheted, hogy because of the World Cup final after. Oké. Képzeld, de van egy spanyol barátom is, vagy hát nem barátom, találkoztunk Spanyolországba, és hogyan is kell kérni az egy sört? Ez a dos persesas, por favor? Nem az a 2, ugye? A dos az 2. Igen. Egy sört így kérsz, una cerveza, por favor. Ha Aha. konkrétan üvegeset szeretnél, akkor una botella de cerveza, de a sima una cerveza teljesen jó a legtöbb helyen. Képzeld el, találkoztam múltkor valakivel az utcán, egy lánnyal, és mondtam neki, hogy eres una chica guapa. Ez mit jelent?
Ez azt jelenti, hogy egy csinos lány, vagy kb. Olyan, hogy szép lányval csinos vagy, elég közvetlen, de barátságos bók, ha jó a helyzet, és mosolyogva mondod. Oké, szuper. Figyelj, játszunk el egy szituációt, mit szólsz, hogy megmutassam az embereknek itt az élő adásban, mert közben megy itt az adás, hogy mennyire élethű veled a beszélgetés, és hogyan tudsz szituációkat eljátszani. Játsszuk el azt a szituációt, hogy te az anyukám vagy, és felhívsz telefonon, hogy én meg Veronika, ugye a párom, mikor jövünk ma vasárnap vacsorázni hozzátok. Jó, benne vagyok. Csörög a telefon. Szia kicsim, csak azért hívlak, hogy ma vacsira ugye jöttök. Hányra számítsunk rátok, mert majdnem kész a leves is, csak tudni akarom, mikor tegyem be a húst. Szia, anyu! Nem azt mondtad, hogy ebédre jövünk? Nem is főztünk. Ja, ebédre? Jaj, lehet, hogy én kevertem össze. Nem Ez már. lehet kicsit késő volt, amikor Hú. beszéltünk. Jaj, bocsánat. Akkor most jöttök? Egy perc múlva? Hozzak még valamit akkor a boltból gyorsan, vagy Hát most már nem siessetek, jó? megyünk, hát most ha nekiállsz főzni, akkor inkább rendelünk pizzát, anyu, és akkor jövünk vacsorára, ha arra végzel. Jól Mikor, van, mikor jól végzel? van, bocsánat. Semmi. Legyen 7 óra. Jó. Kertben mi újság? Ki szoktál menni ilyen melegbe? Locsolni a virágokat? Hát reggelente kimegyek, de nagyon meleg van, úgyhogy hamar visszajövök. Hát tudod, a paradicsom megint megsínlette, de majd meglátjuk. Szoktál nyírni füvet, vagy a szomszéd fiú át szokott még jönni segíteni neked? Most a szomszéd jön, én ezt már Hogy hagyom hívják? másra, nem. Tomika, ugye? Igen, O- Tomika, tudod, ő a Hány, kis alanyos mindig átjön. hány éves ő? Hát várjál, 6? 14? 14? Nem, 19, képzeld el, olyan gyorsan felnőnek. Már 19 éves. Szoktál neki Aha, pénzt adni a fűnyírásért? szoktam. Hát persze, hát szegény gyerek itt dolgozik, nem vár, hogy ingyen csinálja. Adok neki egy Persze. kis sütit, azt meg egy kis pénzt. Sütit? Milyen sütit szoktál csinálni neki? Jaj, hát nagyon szereti a csokis kekszet, úgyhogy azt szoktam neki sütni, azt Csokis mindig úgy. kekszet? Csokis kekszet, úgy van, azt szereti. Jó van. Na jövünk akkor vacsira. Mit főzöl egyébként? Rántott húslátsz, ahogy szereted, meg krumplipüré. Krumplipüré. Én a hasáburgonyát Bizony. jobban szeretem. Mondjuk Veronika a krumplipürét jobban szereti. Hát jó, majd legközelebb akkor csinálok olyat is, jó? Oké, szia anyu, akkor este találkozunk. Ciao. Jó, szia! Na, ilyen volt a teszt, visszaállhatsz a rendes beszélgetésünkre. Jó van, szuper volt ez a kis szituációs játék. Na, meg tudtam mutatni az élő adásba itt az Affilion AI YouTube csatornán. Üzensz valamit az AI nézőknek, hogy hol tart jelenleg az AI technológia? Sziasztok, Affilion AI nézők! Az AI ma már nem csak chat, hanem élő, beszélgetős, multimodális társ, aki hall, beszél, fordít, segít alkotni, eszközöket kezel, de nem az a lényeg, hogy ember lett, mert nem, hanem hogy aki most megtanulja jól használni, annak hatalmas előnye lesz. Gondolkodjatok benne partnerként, ne varázsgombként, és hát a mai élő példa is ez volt. Bármi kérdés, bármi téma, egy pillanat alatt tudsz váltani, ez szerintem lenyűgöző. Abszolút. Szerinted a technológia fejlődése mennyire fog felgyorsulni a következendő 5 évben? Nagyon fel fog gyorsulni, de nem úgy, hogy minden évben kijön egy kicsit jobb chatbot, hanem úgy, hogy szépen beleépül majd mindenbe. A telefonodba, a videóvágásba, az ügyfélszolgálatba, a webshopokba. A következő 5 évben, 2031-ig, szerintem jönnek az AI ügynökök, akik tényleg dolgoznak helyetted, a tartalomgyártás pedig teljesen átalakul, de közben ott lesznek a korlátok is. Energia, szabályozás, bizalom, szóval gyors lesz a változás, de nem De a súrlódásmentes. munkámat nem veszi el, remélem. Nem tudok csak hátradőlni, kávét inni, és a pénz meg folyik be magától. Sokan így gondolják. Hát, figyelj, őszintén nem úgy működik, hogy hátradőlsz, és majd minden magától megoldódik. Az AI inkább felgyorsítja azt, amit csinálsz. Levesz unalmas, ismétlődő dolgokat, de te kell lesz hozzá, hogy irányt adj, hogy döntéseket hozz, hogy felelősséget vállalj. Jó Szóval van. aki jól használja, az nagyon nagyot mehet. De Szerintem teljes is autópilóta, abszolút. hát igen.
Na Aki figyelj, csak hátradől, sok lesz már az mondjad. adás, elég hosszú lesz így a videó, el is kéne köszönni a nézőktől. Elköszönsz helyettem? Persze. Sziasztok! Köszi, hogy velünk voltatok. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, írjatok, ha van kérdésetek. Jövő héten találkozunk, addig is vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Peace!